Na, már hozzák. Gyere, videózzuk a papát, hozzák a fát, gyere. Egy hamar úgy föl tud rakni a szallagot. Egy hamar föl tud hozni a szallagot. Maradj itt, Jászmin. Na itt jön a papa, figyelj. Várjál. Véda. Oda néz. Na. Várjál. Jó. Itt maradj a mamánál. Na, oda, gyere, videózzuk a papát. Itt állj meg. Várjál. Gyere ide, papám. Nem, de vissza tudok érte menni. Gyere ide, papám. Itt maradj, itt. Maradj itt. Gyere, gyere ide, gyere. Maradj, gyere ide. Jöhet ám, nyugodtan. Gyere, rakjuk rá a szallagot. Ja? Gyere, Jászmin. Gyere, kösd rá. Kösd rá. Ideje. Te ásuk leszel a tiéd, leszel a videó. Hát rá kell kötni. Hát ahogy a mama, hogy fényképált le? Fogd meg a te időt, aztán videós te, Andi. És kötöm rá. Hát csinálj úgy, mint a te kötöznéd, aztán mama leviteli. Vigyázz! Na? Jó, de na. Úgy kötözd oda. Na, sikerül, babám? Úgy jó, ügyes vagy. Úgy jó, engedd el, úgy. Ügyes vagy. Mivel látszik is kötő, gyere, nézd csak, ide nézd. Jó, de rászoltak és együtt. Nézd, itt ide látom. Erősebb ábra, jó? Ott a te fogd meg a te szallagodat is, a mama lefényképez vele, jó? Hogy mi? Na, Hanni? Ügyes vagy. Jó van. Van, hoztam.